Készítsünk néhány perc alatt otthoni arcmaszkot. Erre az arcmaszk készítőgépre lesz szükségetek, amit tőlünk tudtak beszerezni. A termék kollagén tablettákat tartalmaz, tisztítókefét, arcmaszk készítőgépet, egy kiöntőtálcát és egy mérőpoharat. Ez alkalommal uborkából készítettem el a maszkomat, de a termék leírásában még számos ötletet találtok a maszkok elkészítéséhez. Miután az uborkáimat pépesítettem, 60 ml vizet belöntöttem a gépben, és 20 ml uborkapürét. Ezután még egy kollagén tablettát dobtam bele az arcmaszk készítőgép adagolójába, és a kiöntő tálcát a gép alá helyeztem. A start gomb megnyomásával pedig a gép működésbe is lépett, és miután jelet adott a gép, kiereszthettem az arcmaszkot. Néhány perc elteltével az arcmaszk megszilárdult, és ezzel a műanyagkés segítségével könnyedén elválasztottam a maszkot a tálca oldalától. Ezzel pedig el is készült a szuper hidratáló maszkom.